és uraim! Jó estét kívánok! Szeretettel üdvözlöm Önöket a Hell Boxing Kings döntőjén Miskolcról! Ladies and gentlemen, good evening and welcome to the Hell Boxing Kings Grand Final! Coming to you live from, you guessed it, the beautiful city of Miskolc, Hungary! Hölgyeim és uraim, kérem fogadják szeretettel a kék sarokba érkező cseh műsorvezetőt, modellt és edzőt. Ladies and gentlemen, making his way to the blue corner, a TV show host, model and coach from the Czech Republic, Emmanuel, the Black Panther Adenubi! Waking up, feeling like the thing for one. Count up my ones, lacing up my favorite ones. One of a kind, one of one, but only one. Got one shot and one chance to take it once. My mama on the forehead before I get the cold red. Cause I was born bred to go in. Toast ready, swing by 410. Beef patty, cornbread. In the concrete jungle with my homies. All get focused, all rage your toast is. For nickname, Mr. King to do the most is. I was living down bad in my folks' crib. Now I'm laughing to the bank and the joke is. Them more things that folks did or folks get. A piros sarokba érkezik az ellenfele, a megállíthatatlan magyar színész, a 2023-as Starbox nehézsúlyú bajnoka. Ladies and gentlemen, please welcome to the red corner, the unstoppable Lecter, the 2023 Starbox Hungarian heavyweight champion, Bros Bence! Get the kilos, 50%. If you are not bilingual, get the fuck out of town before we run your down underground. How I came out when you try to stop. Hölgyeim és uraim, ez a Nemzetközi Celebbox Liga döntője a férfi nehézsúly kategóriában. Ladies and gentlemen, this is the International Celebrity Boxing League Men's Grand Final in the Heavyweight Division. Első versenyzőnk a kék sarokban, a 26 éves, 190 cm magas, a mérlegelésen 112,15 kg súlyú cseh versenyző. Fighting out of the blue corner, at 26 years of age, he stands 190 centimeters tall and weighed in at 112.15 kilograms. Fighting out of Prague, the Czech Republic, presenting Emmanuel, the Black Panther Adenubi! És az ellenfele a piros sarokban, a 33 éves, 192 cm magas, a mérlegelésen 106,1 kg súlyú magyar versenyző. And his opponent, fighting out of the red corner, at 33 years of age, he stands 192 centimeters tall and weighed in at 106.1 kilograms. Fighting out of Mosonmagyaróvár, Hungary, he is Bros Bence! És a mérkőzés vezetőbírója and your referee in charge, Gabris Bulcsú. Gentlemen, okay, I want to see a clean and good fight. Protect yourself at all times. Listen to my comments. Good luck. Egy nagyon-nagyon kemény mérkőzés előtt állunk. Mindkettő celeb versenyző, ugye nehéz súlyról beszélünk, most hatalmas ütőerővel rendelkezik, és viszonylag komoly ökölvívó tudással is mindemellett. Igen, hát győzött már le Bros Bence óriást, győzött már le hasonló magasságú, de ilyen erős búnossal talán még nem találkozott. Ráadásul ilyen jó mozgású búnossal.
mint a mi jelenlegi ellenfele, Emmanuel Adenubi. Egy jó 10 kiló előny van a cseh versenyző javára is, hogy megnézzük, ez a 10 kiló, ez bizony nem zsírban jelentkezett, hanem színizomban. És jól üt. És jól üt ráadásul. Ugye figyeltük már őt, Pisti, láttuk korábban, hogy egészen képzett, nagyon jó mozdulatai voltak, de hát Brass Bencének is mindkettő tényleg egy ütéssel eldöntheti akár ezt a mérkőzést. Igen, hát hogyha mondjuk a Celeb Ligát nézzük, akkor Brass Bencének ez már a 6. mérkőzése, meg ugye annak idején a Starbucksban is megvívott 3 viszonylag könnyű találkozót, ott lezárta őket az ütőerejének, a dinamikájának köszönhetően. Itt azért nehezebb meccsei voltak, már nemzetközi. Már a legelején a szlovák sem hát volt. Az óriás. Ez egy óriás volt, aki bár teljes erőben eltalálta Bence, és ugyanúgy menetelt tovább. Samuel Jester. Igen. Most két nagyon-nagyon jó képességű celebökölvívó a szorítóban. Ráadásul ugye a cseh versenyzők fordított alapállásról megint csak egy nehezített feladat. Szépen talált egyébként Bence. Most szépen vette ki magát, igen. Ugye itt a celebeknél nem növeltük a menetszámot, nem növeltük a menet idejét. Megmaradtak ugyanúgy 4x2 percben, ez bizony mélyre sikerült. Megmozgatott sok mindent Bence. Szépen talált most megint Bence, igen. Beszorította a kötélhez, de most tör előre a fekete párdut. De szerencsére megállt ezzel az előretöréssel, nem ment át a Maginot vonalon. Jó menet volt ez Bencétől, szépeket találgatott, és úgy szépen el tudta vezetni az erejét a cseh versenyzőnek. Oda-vissza voltak találatok mindkét részről egyébként, de egy kifejezetten jó menet. Igen. Emmanuel sarka nem ülteti le, ellenben a piros sarokban Brass Bence leül arra az 1 percre. Egy kemény jobbos, amit lassításban láthatunk Brass Bencétől. Ez szerintem egy megnyugtató menet lehet Brass Bencének, mert nem mondom, hogy tartott, de tarthatott ettől az ellenféltől, hiszen láthatták az előző 2 mérkőzését, azért magabiztosan hozta Adenubi. Egy biztos egyikőjük sem véletlen van itt most jelen pillanatban, mind a ketten nagyon keményen készültek. Egy bolgárt és egy horvátot győzött le. Igen. Nem is olyan rég. Na jöjjön akkor a második 2 perc. Rögtön támadólag lépett fel a cseh. Az ütés erejétől. Ezt próbálta kihasználni. Szerencsére tolja most az ütéseit Adenubi. Nekem úgy tűnt, mintha dinamikusabb lett volna még. Igen, valóban így van. Hogyha túl sokat erősített volna itt az elmúlt hetekben, vagy nem tudom. Hát vagy egész egyszerűen Pisti megnyomja a súly. Hát azért egy óriási a tét. A fél világ nézi. Lehet a Nemzetközi Celebliga győztese a király kategóriában. Hatalmas szó ez. És hát nyilván ugye tudjuk, hogy egy-egy mérkőzés jelenthet a már akkora és terhet egy versenyzőnek, hogy nem tudja a maximumot nyújtani esetleg. Azért eddig kiegyenlített a küzdelem. Elképesztő, hogy milyen könnyedén ugrál több mint 100 kilós Adenubi. Igen. Rengeteg energiát eltelt tőle ez a rengeteg lábmunka egyébként. Most megszórja Istenes Bence a kötélnél. Brass Bence. Bocsánat, Brass Bence, Istenes de majd Bencére lesz olyan is. Istenes majd lesz olyan még is. várnunk kell, mérkőzés. Ja, majd lesz olyan és egy picivel lentebb súlyban. Mélyre hajolt most Brass Bence, de tegyük hozzá, hogy a cseh srác pedig ráugrott. De szép igen. találat Bencétől, nagyon szép. Fogás. Talán a nagyobb izomköteg fogyaszt több oxigént és fáraszt el jobban a versenyzőt. Szép volt megint Brass Bencétől, aztán utána túlhaladott azon a vonalon, ahonnan már nem lehetett ütéseket indítani. Na még itt a végén kellene. Most jól talált. A cseh is kifogja, jaj.
De nem, szerencsére nincsen gond, Nem, szerencsére nem volt annyira pontos a találat, de egy pillanatra meglepődött Bence, ráadásul szembe találta magát a kötéllel, és onnan nem mert visszafordulni, nehogy még egy pofon érkezzen, ami egyébként jogos. Teljesen. De szerencsére, amikor viszont újra visszaállt, akkor már fönn volt a fedezéke, így nem történt nagy gond. Itt egy nagyon szép találat Bencétől jobb kézzel. Ez pedig elzúgott. És tudod, mi az érdekes? Hogy itt azért végig ment hát szinte minden egyes alkalommal, hogy megvolt ez a 3 celeb mérkőzésünk a hétvégén, és nem volt olyan összefejelés, ami után valamelyik celeb lerepett volna. Valóban így van. Valóban így van. Pedig azt gondolná az ember, hogy hát azért a távolságtartás még nem olyan egyszerű, vagy nem olyan tanult. Na akkor jöjjön a következő menet, a harmadik menet, túl vagyunk a mérkőzés felén, és eddig remekül teljesített Brass Bence, mind a két menetben voltak szép akciói, szép támadásai. Ezeket kell elkerülni, ezekre kell vigyázni. Kemény bala. Igen, egyértelmű, hogy a cseh Adenubi egy jobb, és most tarkon találta Bencét, és mint egy pillanatra megrodjant volna a lába. De szerencsére rendben van. Adenubi teljesen ráállt ezekre a hatalmas nagy hátsó kezes ütésekre. Hol előkészíti, hol nem, ezekre figyelni Szép kell. Bencének az előretörése, csak túl közel került, és a végén már nem tud belőle ütni. Hát nem, hát meg át is ölelték rendesen. Most egyszerre találtak. Igen. Most egyébként érdekes, hogy nagyobb fokozatra kapcsolt Bence. Igen, mert hogyha ő megy előre, akkor nagyon fogadni nem tud Adenubi, ellenben, hogyha van tere, szép, és most a jobb kéz. hátsó kézzel, az veszélyes lehet. Nem szabad megvárni, hogy jöjjenek ezek a széles csapottak. Gyerünk Bence, most kapott egy nagyot, most talált Adenubi. Még kellene itt a menet második részében is egy-két szép akció. Mely de gyönyörű volt! Nagyon szép jobbos Brass Bencétől. De visszajön a cseh. Ajaj. Megint talált Adenubi. Kicsit, mintha most benne lenne. Bence fel a kéz, fenn a kéz. Tessék felrakni a kezet. Itt most bajba van Brass Bence, de és ne feledjük, itt is a számolás ugyanúgy 10-8-at jelenthet, ami egy ilyen mindössze 4 menetes mérkőzésen nagyon nagy előny. De keményen, szépen jött vissza Bence, most hullámzó a mérkőzés. Kinéz a edzőre Bence, hogy milyen tanácsot adnak. Nagyon elfáradt most ebben a menetben ő is. Igen, de kapott pontos találatokat, pontos ütéseket bizony. Volt egy olyan pillanat, nagyon izgalmas menet volt a kötél mellett, mert kicsit ki is fordult, és nem úgy nézett ki, mintha kontrollálná az eseményeket. Ugye a celebekre kifejezetten vigyázunk, és vigyáznak a mérkőzés vezetők. Igen. Mind az állórásszámolás, mind pedig a számolás módja, rendje sokkal humánusabb. Itt egy nagyon szép jobbos találat Bencétől, és itt pedig a válasz balos. Nagyon vehemensen adja a tanácsokat Brass Bence edzője, Góris Laci. Nagyon nehéz, nagyon meg kell nyerni ezt a menetet, mert itt, hát itt az előző menetben, meg az előző menetben is voltak bizony Adenubinak olyan pillanatai, olyan ütései, amely alapján nehéz menet vár Brass Bencére. És most találballal megint Adenubi. Szép. Hopp, most megint tiszta találtak Adenubitól. Tessék a fedezékre vigyázni Bence. Nem tudja megállítani Bence, nem tudja beleverni azt a jobb egyenest. Igen. Lelassult. Hát nyilván mondhatnánk azt, hogy kicsit ki kéne hajolni oldalra, vagy hát na jó, de hát nem 20 éve jár az edzőterembe Bence, még csak nem is 5 éve, hogy mérkőzéseken vegyen részt, hogy ez a rutin benne legyen, az már a versenyzői kategória tisztán, és ott sem megy az perc van hátra. Valahonnan össze kéne szednie magát Brass Bencének, és kemény ütésekkel válaszolni. Nagyon sokat kivett belőle ez az előző menet. A cseh
Itt is talált egyszer-kétszer. Megint Igen. már ezt érte Bence, de a látvány az a nem jó. Igen, mert hogy az a szép, stabil mozgása Bencének egy kicsit most szétesett, és ugye ez a úgynevezett testbeszéd, amit a bírók sajnos ezt olvassák, ezt a testbeszédet. Ez most szép volt. Szép találat. Hát már csak tolja az ütéseket Brass Bence. Elfáradt nagyon. Sokat kivett belőle az a harmadik menet. Most új tiszta találatokat szedett be. Most kell meg nagyon küzdeni, beforgatni. Ezek már csak tolások. Nincs már meg benne az igazi Brass bomba, amik voltak lehet, korábban. hogy itt elfáradt karácsonyra. Azért hosszú volt neki is ez a hét. Meg egy mérhetetlenül erős ellenfelet kapott mindenféle szempontból itt a döntőre. Na de hát ez a lényege a Hell Boxing Kingsnek, legyen az versenyző vagy celeb kategória. Jól jött vissza most balegyenessel. Nagyon elfáradtak mindketten, de jobban látszik a fáradtság egy picit Bencén. Mindketten a kezüket fölemelik. Hát még... Nem irigylem a cseh edzőt, mondjuk Brass Bencét se könnyű megemelni, de Adenubit meg aztán főleg nem. Én félek ettől a pontozástól. Hát finoman szólva. Az biztos, hogy nagyon-nagyon... Nálam 2 menete volt a cseh versenyzőnek minimum a 4-ből. Nagyon jól boxolt, a cseh is jól boxolt, Bence is, de a végén a fáradtság... Igen, a harmadik, negyedik menet az talán egyértelműen a cseh versenyzőnél landolt. Ugye itt a győztes, ha minden menetet megnyert, akkor az 40 pont. A másik pedig, mivel minden menetet elvesztett és nem volt számolás, nem volt akkora különbség, az 36. Minden más eredmény azt jelzi, hogy nem csak egy versenyző nyert menetet, tehát lehet itt 39-37, de akár 38-38 is, akkor pedig meg kell jelölni, hogy vajon ki a mérkőzés győztese. Jó meccs volt. Jó bizony. Nehéz súlyban aztán főleg. Brass Bencének azért ezt be kell látnunk, hogy elképesztő hosszú út áll már mögötte, hiszen a Starbucksban 3 mérkőzés, itt 3 mérkőzés, egyre nehezedő feltételekkel, és most itt a legvégén egy nagyon jó, lábon nagyon jó mozgó. Hölgyeim és uraim, a mérkőzés eredménye a pontozó lapok alapján. Ladies and gentlemen, the judges have scored this bout. Magyarországról Kovács Bence 37-39, 37-39. Olaszországból Luigi Boscarelli 36-40, 36-40. Olaszországból Matteo Montella 37-39, 37-39. Így a mérkőzés győztese egyhangú pontozással. Declaring your winner by unanimous decision. A 2024-es év Nemzetközi Celebbox Liga nehéz súlyú bajnoka, the 2024 International Boxing League Heavyweight Champion, Emmanuel, the Black Panther Adenubi! Emmanuel Adenubi, a nehéz súlyú, a sztár kategória, nehéz súlyú király kategóriájának győztese. Ő viszi haza tehát a $100,000, és ővé a Hell Boxing Kings díszes öve megérdemelten. 2 pontozó bírónál, az olasznál és a magyarnál 1 menetet nyert Brass Bence. A harmadik pontozó bírónál pedig mind a 4 menetet megnyerte a csebunyós, így ő lett a király kategória győztese, de emlékezzünk csak vissza, hogy milyen hosszú utat járt be Brass Bence, milyen elképesztő mérkőzéseket láthat.